Egy budapesti nyugdíjasokból álló csoportnak tartottak tárlatvezetést szombat délelőtt a Hatvani Lajos Múzeumban. Részletesen megismerték a város történetét, Lesznai Anna munkásságát, a tárlatvezetőtől különféle érdekességet hallhattak a múltról. Emellett a serfőzdébe is betértek, ahol elmagyarázták számukra a serfőzés folyamatát. A sörfőzés, ez mind itt készül helyre, például holnap is jönnek, és holnap két adag sör. Az élményeket tovább folytatva ellátogattak a Szent Adalbert templomba. A főtéren sétálva megnézték a belvárosi épületeket. Az ebédet követően a Kastély Parkba, a Vadászati Múzeumba és a Vadas Parkba is elmentek. Lesznai Anna nagyon tetszett a művei, festményei, könyvei, minden nagyon szép volt, és az életkorát meghazudtolva nagyon csodálatos volt. Külön kiemelték, hogy nagy szakmai tapasztalattal kísérték őket végig. Aki az egész tárlatot vezette, tényleg méltó volt ehhez a gyönyörű programhoz, ehhez a nagyon szívvel, lélekkel, fejből mondott szinte mindent. 61-re népszerűbb célpont a turistáknak. A nemrégiben nyílt Turinform iroda több hasonló programmal készül a jövőben is. A városnéző programot azt nyugdíjasoknak ajánljuk, de ugyanúgy családosok is nyugodtan ugye részt vehetnek rajta, de vannak iskolai és óvodai kirándulásaink is. Itt fölvettük már nagyon sok iskolával, óvodával a kapcsolatot, szépen jönnek már, tehát sorban nagyon sok érdeklődőnk volt már eddig is, és folyamatosak is az érdeklődések. A városnézési családi program tovább folytatódik, június 15 és 18-a között. Az expó ideje alatt dottóval is szállítják majd az érdeklődőket 60-ban.